Első számítógépes élményeim talán egy Enterprise nevű számítógép volt, ha jól emlékszem, 80-as évek eleje, szerintem 83-4 körül lehetett, ami igazából még semmire nem volt jó, vagyis nem voltak nagyon programok, és nem volt semmi, de nagyon nagy élmény volt, hogy az ember, főleg itt a szocializmus derekán találkozik ilyenekkel. Úgyhogy ez volt a legelső, aztán édesapám valahogy hozzájutott, vagy biztos, hogy vette, de nem tudom az útját, egy Commodore VIC 20-as nevezetű, amit már lehet, hogy sokan nem is tudnak, hogy mi az. Szerintem ez ilyen 84 körül lehetett. Ez a Commodore 64 elődje volt, de már én úgy emlékszem, akkor meg volt a Commodore 64, már létezett, csak nagyon ritka darab, és nagyon drága volt. Azon már voltak kezdetleges játékok, ami gyerekfejjel legfontosabb volt akkoriban. Akkor lehettem olyan 12-14 körül, amikor ez a korszak volt. Aztán jött a Commodore 64, szerintem 84-86 körül, pontos dátumot nem tudok, de érzékeltetni tudom, hogy milyen drága volt, mert emlékszem, hogy apukám egy Trabantot adott érte, ha jól emlékszem, úgyhogy cseréltek, hogy valami ilyesmi, úgyhogy tehát egy kocsiára volt körülbelül, ami most azért nem igaz, bár lehet, hogy most is egy 20 éves kocsit megkapsz annyiért, de azért szerintem nagyobb dolog volt, mint most. Meg az a másik, hogy nagyon nehéz volt hozzájutni abban az időben ezekhez. Érzékeltetni tudom, hogy milyen ritka volt, mert például az osztálytársam körében nem volt senkinek. Szóval talán az iskolában volt egy-kettő embernek, akinek otthon is volt számítógépen. Az iskolákban még nem nagyon volt. Talán szerintem ezt is később vezették be, a Commodore 16-osok, vagy plusz 4, nem is tudom már melyik volt, de később szerintem az 80-as évek vége. Egyáltalán nem lehetett kapni, csak külföldről behozni, és az is mivel voltak ezek a kokom listák. Igazából csak illegálisan tudták behozni a szülők, vagy éppen aki ezzel foglalkozott, gondolom egy iparág ráépült azért, vagy elég sokan foglalkoztak vele. Magyarán becsempészték, gondolom én ezeket a számítógépeket, amik szép lassan terjedtek. És mivel apukám műszerész volt, elektronikával foglalkozott, őt is nagyon érdekelte, tehát nem csak nekem vette meg, hanem saját magának is, hogy minden ilyen technikai újdonság érdekelte. Ezért voltam ilyen szerencsés helyzetben, hogy hozzájutottam. Előtte talán még ezek a tévéjátékok voltak, ezek a pingpong, vagy nem tudom, focinak hívták, tévéfoci, igen, talán, amiben 2 ilyen potméter tekergetett az ember, és ahhoz képest ez egy akkora nagy lépés volt, persze mindig a gyerek először a játékokat nézi, gyerekfejjel azt nézed. Szóval majdnem olyan, mint amikor a 90-es évekbeli játékprogramot megnézel, ami már PC-s, és a mostaniakat, hogy akkor elképzelhetetlen volt, vagyis hát a 90-es években is elképzelhetetlen volt, még egy Doomnál is, hogy abból lesz valaha olyan, hogy mintha egy élő szereplő lenne lassan, és tényleg minden mozgást és minden kamerálásból megnézed. Szóval ég és föld volt a különbség akkoriban, és pedig még nagyon gyenge grafika volt, tehát már egy telefon 1000-szer többet tud grafikában is mindenben, de elindult valami. Emlékszem, abban az időben voltak olyan játéktermek még, ahol voltak ezek a kezdetleges játékoktól, most nem jut eszembe, ilyen Pac-Man-től kezdve az Invaders, valami Space Invaders, valami ilyesmi is, amikor egy alulról kellett lövöldözni fölfelé, és pár
Tehát nagyon egyszerű volt a grafika, arra akarok célozni, még a játéktermigépeken is. De még játékterem se volt nagyon sok, de voltunk jó. De a játékterem nem azt jelentette, mint mostanában, hogy fölteszed a pénzt, és vagyis, hogy nem szerencsejáték volt, hanem tényleg igazi játékgépekkel játszottunk. És ahhoz képest már ez a Vicc 20-as is, a Commodore tudta ezt a grafikát, és tudta ezt a teljesítményt, mint az akkori játékgépek, tehát ez olyan, mint ha hazavittél volna egy ilyen játékgépet, csak még többet játszhattál. Elég lassú folyamat volt, mire a játékból az ember kezdi érdekelni a háttere, és hogy készül egy játék, vagy hogy lehet akár egy programot betölteni, vagy akkoriban még kazettáról mentek a betöltések, és sokszor azt kellett megtanulni, hogy a kazettán a fejet hogy állítsd, hogy pont leolvassa tökéletesen azt a programot, amire betölti. Nem tudom, hány kilobájtosok voltak, pár kilobájt szerintem, és annak is kellett pár perc szerintem, mire betöltött egy programot, tehát igazi izgalmas volt kivárni is azt, hogy betöltsön valamit. Ez a Vicc 20-as időkben még nem foglalkoztam a hátterével, vagy akár a programozással, vagy mélyebben nem csak ez volt, és ahogy nőttem föl, 14-5-6 éves lehettem, amikor meg volt a Commodore 64-es, és akkor talán a tévében is volt, hogy a Basic nyelvet meg lehet itt tanítgatni, próbálták. És akkor innen indult az egész, hogy próbáljunk ilyen kis egyszerű programokat írni. És akkor innen fejlődött, hogy abból nem lehetett sokat, tehát a Basic nyelv elég szűkös volt, főleg egy grafikát, vagy akár egy demót, vagy egy bármit összerakni lehetetlen volt, mert eleve az, hogy gondolom, átfordította az egészet a gépi kódra, lassú volt az egész, és korlátozottak voltak a lehetőségek. Úgyhogy Basic-en keresztül eljutottam egyszer csak a gépi kódig. Én nem mondanám magam nagy programozónak abban az időben, de azért az alapokat tudtam, és megtanultam akár a kódot olvasni, akár írni, de nem én voltam a legjobb programozó. Azért nem is az lettem. Mivel még internet nem létezett, ilyen helyi csoportok alakultak, amik közös érdeklődés alapján, hogy talán iskolai csoportok voltak, hogy egyik haverom meg a valaki összeálltunk, és akkor próbáltunk valamit közösen összehozni. És ugye volt még egy közös fórum akkoriban a Csokonai Klub, ahova lejártunk, és hát ott úgy már láttuk, hogy úristen, micsoda élet van. Még akkor csak így kívülről néztük, és csodálkoztunk, hogy úristen, van, aki ennyit tud, meg van, aki zenét tud rajta írni, van, aki programot, akár ezt meg azt. Szóval egy ilyen inspiráló közeg volt, ugyanakkor kicsit volt egy olyan érzése is az embernek, hogy ott csak az elit van, és hogy úgy lenézik a kicsiket, a kezdőket, de valahogy úgy bekerültünk abba a közegbe, és innen indult el az egész, ezek a csapatok szerveződése. Nem a Csokonaiból nem mondanám ezt, utána már én saját kezembe vettem, és ahogy megismertem egyre több embert a színen, úgy próbáltam összeszervezni csapatokat, embereket. Kicsit ilyen cégépítésszerű volt, de csak akkor még nem tudtuk, hogy ez mi. De így megtanultuk saját magunktól, hogy mit lehet kihozni ebből. Szóval nekem hosszú út volt, tudom, egy 1,5 óra legalább BKV-val. Úgyhogy, és akkor megcipelni, megbeszéltük, hogy ki cipel monitort, vagy
többen mentünk azért, úgy azért könnyebb volt, de én úgy emlékszem, hogy a szombati napokra jártam. Talán néha voltam pénteken, de nem is emlékszem, hogy mi volt a különbség. Odaértünk a Csokonaihoz, én úgy emlékszem, hogy azért elég nagy tömeg volt mindig, bekerülni se volt könnyű magába a terembe, és akkor ott helyett nem is tudtam, hogy nem emlékszem, hogy meg kellett venni, vagy csak voltak helyek, de mi hoztuk otthonról a teljes felszerelést, és ott igazából ilyen szabad vásár volt, mindenki azt csinált, amit akart, valaki játszott, ott próbálgatta egy új játékot, akkor ha volt bátorságod, oda mentél valakihez, és beszélgettél vele, vagy lemásolhatod-e azt a programot, valakinek még csak kazettája volt, valakinek floppy. Szóval igazából ott elindult egy valami nem kereskedelem, csak ilyen cserélgetés. A programokat másolgatták, ilyen klubélet-szerű valami történt ott. Én úgy emlékszem, hogy elég vegyes, volt egy-két felnőtt is, de nagyrészt ilyen 14-18 közötti generáció lehetett, nem sok felnőtt volt. Első időkben fogalmunk se volt, hogy honnan érkezik az Origi, vagy az eredeti programok, vagy akár a feltört, már kész másolásra kész programok. Nem tudtuk, csak hogy valakinek volt, és volt mindig egy forrás, aki persze ő volt akkor a király, úgymond, mert nála volt minden, ami lehetett, és az ő joga volt, hogy ő odaadta valakinek, vagy nem adta oda, vagy... Tehát ez egy ilyen elég furcsa világ volt, mert ahhoz tudnám hasonlítani, mint ilyen hierarchia rendszer volt, hogy valakinek odaadta, de a másik már mondjuk irigy volt, és nem adta tovább. Szóval ilyen nem volt igazi közösség, mint mostanában, vagy nem mostanában, mint általában elképzelnénk egy ilyen jó közösséget. Eléggé ilyen egymással versenyző, egymást nem segítő emberek gyülekezetének tűnt kívülről. Aztán csoportok kialakultak, akik egymással jobban voltak, és utána a nagyobb csoportok a másik nagyobb csoporttal is kapcsolatba léptek, és ha épp szimpatikus volt mindenki mindenkinek, akkor kialakulhatott egy kooperáció, vagy egy bármi ilyesmi. Pontosan nem tudom, mi volt a hierarchia alapja, de valószínűleg az, hogy ki mennyi ideje van a színen, és hova jutott el a kapcsolatai révén, és kinek volt olyan kapcsolata, hogy mondjuk akár külföldről, akár bárhonnan megszerezze a programokat. Akkoriban még nem tudtuk, vagy én nem tudtam, hogy léteznek az úgynevezett swapperek, akik igazából behozták a programokat, de ezek akkoriban úgy működtek, hogy egy floppy lemezt megfogtak, feladták postán, és vagy megérkezett, vagy nem, vagy közben megsérült a lemez, vagy nem. Úgyhogy érdekes világ volt, vártunk néha egy hetet, 2 hetet is egy küldeményre, amikor kiküldted, nem biztos, hogy odaért, majd visszaválaszoltak, hogy valószínű, hogy megvan, és köszönjük. És fordítva is így ment. Amikor én kézbe vettem, hogy én nem akarom kivárni azt, hogy legfelül legyek, és hozzám jussanak ezek az újdonságok, akkor én közvetlen kerestem meg külföldi swappereket, csapatokat, és persze ott is először lámáknak hívták a gyengéket, akinek semmi neve nem volt, de valaki visszaválaszolt, hogyha megkereste egy viszonylag kisebb csapatnak a kisebb swapperét, hát lehet, hogy szóba állt veled, és akkor már lett egy kontaktod, akivel tudtál cserélgetni. És akkor ez szép lassan, hogyha kitartó voltál, felfejlődött oda, hogy lett sok kontaktod, sokat tudtál swappelni, ezáltal lett sok új anyagod, és a sok anyagot már te tudtad terjeszteni. És valahogy így lett neve az embereknek, és így jutottak följebb. De ez egy ilyen relatív feljebb jutás, mert sehol nem volt egy rangsor. Majd később mesélek erről, hogy mégis volt egy rangsor, amit mi is csináltunk, már Magyarországon, de volt nemzetközileg is.
De akkoriban a csokonai első időkben biztos, hogy nem volt még, én nem tudok ilyenről, vagy akkoriban még nem voltam benne annyira, hogy nem tudtam. Tehát csak akire mondták, hogy ő a nagy ember, őtőle jön, akkor mindenki úgy nézett rá, mint az Istenre. Maga a Swapper az egy adatátviteli eszköz. Tehát egy olyan ember, aki kapcsolatban állt sok külföldi csapattal, mondjuk így, akik mondjuk feltörték a játékokat, vagy hozzájutottak eredetikhez, vagy megvásárolták, vagy így, meg úgy. Tettek rá úgynevezett trénereket, például, hogy örök élettől kezdve a falon átjárhatóság, vagy ugrani a szintek között, ilyeneken dolgoztak, és a Swappernek az volt a dolga, ezek a csapatokban volt mondjuk egy Swapper, vagy több Swapper, volt, aki kódot írt, volt, aki zenét írt, grafikát, stb. És a Swapper bonyolította le az adatáramlást, és ezt oly módon tette, hogy flopira mondjuk felmásolta az adott friss játékot, vagy bármit, és azt tovább küldte az összes kontaktjának, mondjuk a jobbaknak volt akár 100, több 100 is, ugyanazt fölmásolta 100 flopira, és kiküldte postán 100 embernek, és ez a 100 kontakt pedig ugyanezt tette tovább, és így terjedt a forradalom. Így terjedtek akkoriban a programok illegálisan nagy részt. Felvenni a kapcsolatot nem volt könnyű a külföldi swapperekkel, vagy úgy volt, ha az emlékeim nem csalnak, hogy minden program elején volt egy úgynevezett intro, ami azt hirdette, hogy ki törte föl, ki tett rá ilyen trénereket, örök életet, stb. És volt benne általában egy kontaktcím, de akkoriban nem e-mail cím volt, ha jól emlékszem, postafiók címek voltak, és így lehetett megtalálni, ha jól emlékszem, így voltak az első címek, akikkel fel tudtad venni a kapcsolatot. Nagyobb csapatok, akik ilyen, főleg az olyan országokban, ahol már létezett a szoftvereknek a rendőrsége, ott már nagyon rejtőzködtek, és ott nem is írták ki, hogy mi az ő címük, hanem azt hozzá lehetett valahogy jutni, aki nagyon közel állt hozzájuk, és ismerte őket. De az első kontaktokat úgy tudtam összeszedni, hogy egy hasonló kezdő, aki hirdette magát, hogy ő swapper akar lenni, és el is kezdte, de viszont külföldön élt, tehát könnyebben hozzájutott a friss programokhoz. Belevettem föl a kapcsolatot. És akkor ezáltal egyre többel, mert a swapperek egymás között is osztották a címeket, és onnantól már viszonylag könnyebb volt. Hogyha pár darab összejött, akkor már te is megtaláltad a többieket. Gyerekfejjel nem tudtuk, hogy ez illegális, mert nem is lehetett kapni kereskedelmi forgalomban semmit igazából. Tehát se a programokat, főleg az új programokat tehát nem volt más útja, hogy hozzájussál programokhoz, csak így a swappereken keresztül. Tudtunk róla, hogy külföldön például hogy félnek ettől, hogy nem szabad ilyeneket csinálni, de nálunk nem, mivel éreztük, hogy nálunk semmilyen hatás nincs, ezért úgy elsőre azt gondoltuk, hogy ez túlzás, hogy külföldön van ilyen, hogy valakit üldöznek, vagy elkapták, mert ezt a programot feltörte, vagy terjesztette. De szerintem kezdetleges volt akkoriban még egy külföldi nyomozóhatóság is, mert nem ez volt a fő terület, akkoriban még ez nagyon periférián mozgott ez a iparág, nem úgy, mint most. Úgyhogy igazi félelem nem volt szerintem senkiben, csak olvasgattunk róla ilyen külföldi, nem újságokból, mert akkor nem volt, és hát nem jutott ide az újságok, de ilyen diszkújságok kezdtek elindulni, amikből lehetett ezt-azt hallani. Vagy még
egy másik hírforrás az volt, hogy az intrókban sokszor le volt írva, hogy mi történt velük aznap, vagy az utóbbi 1-2 hétben, és onnan tudta az ember, hogy kivel mi van, már milyen országban, milyen csapattal, milyen tagokkal éppen kirúgták, vagy egymást is kirúgták, vagy éppen felvettek újat, vagy elkapták, de nem tűnt ennyire veszélyesnek, sőt, egyáltalán nem. Akkoriban elég egyszerű motiváció volt a hírnév. Gyerek fejjel megszerezni azt, hogy te is lehetsz valaki. Szerintem ilyen egyszerűen működött ez hogy ki mit szeretne. És aki elég erős volt, az összefogta a többieket. Mert általában ez, mondom, hasonló volt, mint egy cégépítés, hogy kerestem, én például egyedül kezdtem el, és kerestem magam mellé programozót, grafikus, stb. Mind a két vonalat vittük, hogy a swappeléstől kezdve a programok feltörése és a demo írás is, és emellett persze volt sok ilyen trükkünk is, amiről később majd mesélek, amik így a színen alkalmaztunk. Tudást nagyon nehéz volt szerezni, mert vagy attól tudtál tanulni, aki már tudott valamit, de ebből nagyon kevés volt, és főleg kicsi volt az esély, hogy te ismered is, mivel internet sem volt, tehát nem tudtad, ha a közvetlen környezetedben nem volt valaki, akitől tanulhatsz, akkor nem is emlékszem, hogy ami külföldi könyveket találtunk akár, vagy ilyen autodidakta módon ment az egész tanulás. Tehát intézményesített rendszer nem volt, ez biztos. Mindent magunktól tanultunk, és amikor először egy gépi kódot megláttunk, és azt lefordítottuk assemblyre, hogy ez miatt persze egy teljes krikszkrax, és azt sem tudod, mik vannak ott, de vagy egy ilyen próbálgatásos módszerekkel, hogy a kódot kivettük, hogy ez mit csinál, azt lefuttatod egy külön környezetben, mert voltak ilyen kis modulok, mint mostanában is, hogy írunk egy kis programmodult, és hogy az lehet, hogy ott van. De nehéz volt elkülöníteni is, mert egy gépi kód egy egybefüggő kód volt, tehát nem volt közötte space vagy valami, hanem egy egybefüggő számhalmaz, tehát ki kellett belőle keresni, hogy mi volt hol van értelem benne. Úgyhogy nem tudok visszaemlékezni. A sajátomat én tudom, hogy tanultam, én másoktól nagy részt, akik fene tudja, hogy honnan tudták ezt. Úgyhogy nem tudom az igazi forrását, hogy lehetett megtanulni, de másoktól, akik már többet tudtak, de kevesen voltak. Legkönnyebb módja, hogy ismerté válj, hogy a játékokat te töröd föl, vagy te terjeszted. Akkoriban volt az, hogy dupla intro volt például egy játék előtt. Volt, aki feltörte, és elé tett az is, aki terjesztette mondjuk. És ezek az intrókat úgy kell képzelni, egy ilyen pici program részlet, ilyen demószerű, hogy megy egy szöveg, van egy kép, egy kis zene, és egy ilyen scroll sávban az aktuális információk, hogy ez milyen program, ki csinálta, ki törte föl, ki terjesztette, és egy dátum, vagy egy éppen aktuális pár hír bele. És a legegyszerűbb módja ez volt, hogy terjedjél, vagy hogy minél előbb megszerezd ezt a programot, vagy a feltört változatát, vagy az eredetit, és hogyha ezt megszerezted, minél gyorsabban szétteríteni a swapper társait között, és ezáltal tudtál előre jutni a ranglétrán. Mert hát nagyrészt mindenki tanult, mert gyerekek voltunk, tehát mondjuk a délutánunk azzal ment el, ha figyeltük a postát, jött valami, akkor gyorsan átnézni, akkor elé tenni egy intrót, vagy feltörni, vagy megírni hozzá a szöveget, és gyorsan lemásolni még 10-20-100 példányba, vagy ki tudja mennyi, de ezt mind saját magunk finanszíroztuk, és szétküldeni újra a postán.
talán a legdrágább, ha jól emlékszem, a postaköltség volt. A floppy már, én úgy emlékszem, annyira nem volt, mert ezt mondjuk a szülők megfinanszírozták a floppyt. Mondjuk azért hetente nem kellett 100, de mondjuk ha én kiküldtem mondjuk 20 helyre, meg még a mi csapatunkon belül is voltunk mondjuk még 2-3 swapperek, azért már elég sok, és az mindig hatványozódik ahány helyre, mert ők is küldik tovább. Tehát mondjuk elég volt ilyen forgó. Ja, és egy idő után ez a floppy visszakerült, mert a következőtől egy csere swappertől megkaptál ugyanazon a floppin vissza egy másik programot, például ami az övéké. Tehát mindig egy oda-vissza, igazából, ha egyszer valakivel felvetted a kontaktot, akkor ugyanazt a flopit cserélgettük oda-vissza, csak ha eltűnt a postán, akkor volt gáz, de ez még úgy is lehetett, hogy ha jól emlékszem, hogy volt, hogy egyszerre 5 flopit tettünk bele, vagy 10 egy csomagba, és így küldtük, és fogadtuk. Tehát így egyszeri befektetés volt, és csak pótoltuk, ha eltűnt valahol, vagy megsérült, mert azért csak mágneses eszközök voltak, akár fizikailag meghajtogatták véletlen, vagy direkt, vagy bármilyen okból megsérültek, akkor kellett pótolni. Tehát mondjuk volt egy ilyen 100 forgó lemezed, az egy jó darabig elég volt. És volt, amikor jött egy új swapper, mindig be akart vágódni mondjuk, és akkor küldött mondjuk 10 lemezt, de te olyan nagynak képzelted magad, hogy nem válaszolsz, akkor megtartottad a 10 lemezét. Tehát tudok ilyenekről, és akik például így gyűjtöttek, hogy legyen hogy több lemezük legyen. Postai trükkök is voltak. A nyugati posta volt a fő célpont Pesten, mert ott akkor vezették be, ha jól emlékszem, ezt a gépi rendszert, és több módszer is volt, hogy csak azt hiszem ilyen mondjuk 10 annyi bélyeggel tettük fel, hogy mondjuk 1 forintos, vagy valahány filléres, mert csak azt nem tudta, hogy hányas, és a gépi rendszeren átment, tehát mondjuk feladtunk több levelet olcsóbban. Ez volt az egyik módszer. Másik volt, nem emlékszem, hogy kik csinálták, de volt ez a fordítva címzett feladás, hogy eleve a címzethez a feladót írtad oda, és akkor ők visszaküldték. Kicsit hosszabb volt az útja, de ingyen ment igazából, mert olyan volt, mintha téves lett volna a küldés, és a posta visszavitte a feladónak, aki igazából a címzet volt. Érdekes kérdés, hogy a nyugatiak miért vették velünk fel a kapcsolatot. Szerintem ők is inkább a hírnév miatt, hogy itt is terjedjenek. Meg voltak egy-ketten, akik dolgoztak úgymond kintre, hogy írtak nekik zenét, vagy egy programkódot, vagy egy intrót itthonról, külföldi csapatoknak, és ezáltal úgymond belopták a szívükbe magukat, és cserébe ezért küldtek valamit. És akkor onnantól jó barátok lettek, és valami hasonló. De igazi motivációjuk szerintem nekik nem volt, hogy miért küldjenek ide a vasfüggöny mögé bármit is. De működött a rendszer. Szóval így kezdtük bontani a határokat. Gyerekfejjel ez több motiváció is volt, vagy több gondolat is volt bennünk szerintem. Egyrészt az, hogy akkoriban nagyon nehéz volt külföldre is kijutni egyáltalán, nem, hogy és hát még levelezni is külföldiekkel, nem, hogy még kijutni külföldre. És egy ilyen kis, igen, egy ablakot nyitott a világra, hogy mi már talán nem vagyunk annyira bezárva, de nekünk olyan természetes volt, én úgy emlékszem, tehát nem az volt, mint a szüleinknél, hogy úristen, nem szabad szobálni senki idegennel, meg főleg külföldiekkel. Akkoriban a másik nagy határ volt, hogy a nyelvtudásnak volt nagyon nagy ereje, aki akkor már tudott angolul, mert akkor is angol volt a nemzetközi swapperek közötti nyelv, hogy akkor tudtál jutni valamire, hogyha tudtál angolul. És akkoriban az angol tanítás is nagyon gyerekcipőbe járt. Tehát szerintem iskolákban nem nagyon ritka volt az angol, mert az orosz volt, meg a bármilyen más, de inkább az orosz.
én gyerekkoromban is, úgyhogy talán a 80-as évek vége felé kezdett, hogy már kezdenek igazán angolt is tanítani. Úgyhogy nekünk mindenképp nagy dolog volt, és valamiféle lázadás is volt benne, hogy így kitörjünk innen, de én nem érzem annyira tudatosnak, hogy mi most megdöntjük a rendszert, hanem mi természetesnek vettük, hogy külföldiekkel beszélgetünk. Volt egy másik érdekesség akkoriban, hogy ugye nem volt ide internet. Későbbiekben lettek már modemek, de ugye még telefonvonal se volt nagyon a szocializmusban, tehát ritkaság volt a sima telefonvonal is. És még úgy nem terjedt tehát nem nagyon lehetett így küldeni itthonról, megfogadni is adatokat. Telefonvonalon keresztül főleg analóg volt az egész, és párszor megpróbáltunk így adatot küldeni, de ez már szerintem a 90-es évek eleje, 1-2, de mindig valamilyen modemhiba, vagy bármilyen hiba miatt megakadt. Például a külföldi swapperekkel azt már megcsináltuk, hogy telefonhívásokkal élőben is tudtunk velük beszélgetni, mert meg volt a telefonszámuk, és legalább pár dolgot megbeszéltünk, hogy most mit küldjön, mit nem, de még ez is ritkaság volt. De legalább már egy telefonon keresztül, persze azt is fülkéből, nem is emlékszem, hogy 2 forintossal volt legalább. Tehát nemzetközi hívást nem is lehetett mindenhonnan kezdeményezni, csak azt hiszem a nyomógombos telefonokból, de az ilyen tárcsázósokból is volt valami trükk, hogy tudtunk hívni. De arra már nem emlékszem, hogy csináltuk, de csináltunk ilyeneket, hogy odaálltunk 5-en a telefonfülkéhez, és akkor mindenki mondta, hogy most mit kérdezzél meg, mi legyen, és így beszélgettünk a külföldi csapatokkal. Hallottunk persze ilyen külföldi partikról, de csak a hírét hallottuk, mert nagyon szerintem nem nagyon jutottak el, főleg a 90-es évek előtt külföldre. Lemezújságok egy érdekes színfolt volt, a mostani ilyen internetes újságok elődjeinek lehet tekinteni, amik igazából saját magukról írt mindenki, a saját csapatukról, megpróbálták összefogni, hogy mi történt a színen, az akkori Commodore 64-es aktív felhasználók, vagy aktív programozók, vagy aktív demo sok körében. És a külföldi újságokról nem is nagyon emlékszem, de én csináltam egyet, ezt tudom. És persze egy külföldi mintára biztos, hogy az volt, de akkoriban nem volt még magyar ilyen diszkújság, vagy minek hívjuk, aminek Fölény volt a címe. És ha jól nem, igen, én most, amit megtaláltam, 10 számot élt meg, ha jól emlékszem, havonta jelentettük meg. És nagyjából annyi volt, hogy próbáltuk összefogni, talán egy kicsit így tájékoztatni, akiknek semmi fogalmuk nincs az egészről, hogy mi történik itt a komodoros világban, de nagyon szűkszavúan, nagyon tömören, és nem úgy kell elképzelni, mint egy bármilyen internetes újságot, hogy olvasol, hanem egyrészt nem voltunk írók, újságírók se, hanem úgy a saját ötletből, ami jött. De foglalkoztunk például, ott csináltunk ranglistákat, ezt persze szavazatok alapján bekértünk, hogy mondjuk a következő hónapig mindenki, akit mi ismertünk, szedjük össze, hogy lehetett szavazni a legjobb swappertől kezdve a legjobb kódoló, legjobb zenész, legjobb grafikus, és akkor ez alapján összeállítottunk ilyen ranglistákat, mi havonta változott csapatokra, stb. Szóval talán a fő eleme ez volt, hogy ezek a ranglisták összeálljanak, és amellett híreket, aktuális eseményeket osztottunk meg. Persze ez nagyon lassú, nem olyan, mint most, hogy azonnal ott van az interneten, hanem akár egy-két-három hét alatt terjedt el rendesen. Azért bőven elég volt havonta megjelentetni egy ilyen újságot. Akkoriban nagy dolog lehetett, de nem éreztük mi olyan nagy dolognak, csak hogy
csináltuk. A terjesztés ugyanúgy a Swapper hálózaton keresztül ment, csak a magyar Swapper hálózaton keresztül, tehát megcsináltuk az újságot, és szétküldtük 10-20-100 felé, és a többi Swapper ugyanezt tette, úgyhogy viszonylag gyorsan terjedt. A kommunikáció nagyrészt én szerintem még nem tevődött át a lemezújságokra, hanem ugyanúgy az intrókra, a demókra, esetleg partikra, bár Magyarországon kevés volt akkoriban, ritkaság volt az, és inkább ilyen spontán összejövetelek voltak, hogy mondjuk a pestiekből pár csapat összebeszélt, és akkor találkoztak valakinél. Tehát így terjedt az információ, de nagyrészt a főinfók, amik érdekelhettek másokat is, az a demók és az intrókban voltak. Minden lassú volt, igazából nem lehet most felfogni, hogy mennyire lassan ment, de akkoriban nem volt más módja a hírterjesztésnek. Egymást üdvözölgetése, ezek a greetingseknek az volt a jelentősége, hogy ezek főleg intrókban, demókban, hogy megerősítsék, hogy kinek a barátja, kivel van jóban, és kivel kooperál. Nagyjából ennyi volt. Általában a nagyok, akik nagyon magasan voltak a ranglétrán, mindig csak az alattuk lévő, vagy ők mellettük lévő párat üdvözölték, a lejjebb lévők hasonlóan, ők a fölfelé is persze, hogy úgymond nyaljanak, és a mellettük lévő, vagy az alattuk lévőket is, de ez is egy ilyen hierarchiai rendszer volt, hogy kit üdvözölt, és mennyit, meg az, hogy tényleg kivel volt jobban verve. Azért voltak itt is nagyon nagy harcok, nem fizikai, de ilyen, mint mostanában mondhatnánk, ezek az interneten, hogy is hívják ezeket, akik ilyen trollok, akik így trollkodnak, hozzászólnak minden hülyeségeket. Akkoriban is voltak ilyenek, és van, aki így kiközösítette. Volt olyan, akiket direkt kiközösítettek, mert mondjuk ebbe a csapatba is beférkőzött, akkor nevet változtatott, átment egy másikba, mert sokszor nem lehetett tudni, ki van egy név mögött. Tehát, hogyha nem Swapper voltál, egy nevet tudtál csak. A Swapperek talán kapcsolatban voltak az összes csapattaggal, de sokszor ők se tudták egy másik csapatnak, hogy az a név mögött kirejtőzik, mert mindenki álnéven volt a színen jelen. És ebből adódott az is, hogy sokan több néven voltak jelen, hogy elrejtsék az igazi kilétüket. Mert vagy féltek, vagy így akartak több hírnevet, hogy melyik lesz sikeresebb. A lémerek, vagy lámák, azok, hát ez egy ilyen megbélyegzés volt, ami nem szép dolog, de aki tényleg nagyon béna volt, és már mi vagy olyanok, akik azt gondolták, hogy nem érdemesek arra, hogy köztünk legyenek, ezeket megbélyegezték, vagy azért, mert tényleg olyan bénaságokat csináltak, amik nem illettek oda. Mert például volt olyan, aki azzal érdemelte ki, hogy lémer lett, hogy volt egy külföldi fertölt játék mondjuk, és ő kicserélte rajta az intrót, hogy mintha ő törte volna föl. És erre rájöttek valaki mások, akkor ők kiáltották, hogy ő egy csaló, egy lémer, és akkor itt szépen lassan. Akkor volt olyan lémer, aki a zenéket lopta el, hogy valaki írt egy zenét, és utána feltüntette, mintha egy sajátja lenne. Szóval akkoriban is voltak, akik így másolni próbálták a másikat. Grafikánál is ugyanígy volt. Tehát nagyrészt ténylegesen csináltak valami olyat, ami miatt lémernek lettek kikiáltva. Emiatt nem biztos, hogy ők bénák voltak, csak ahhoz voltak bénák, hogy elrejtsék, hogy ők loptak mástól. Úgyhogy így lehetett. És akkor ezt így kidobta magából ez a C64-es társadalom, vagy minek nevezzük.
akik utána próbáltak nevet változtatva újra előjönni, de általában lebuktak újra. Én személy szerint nem sok partin voltam azokban az időkben, de hasonló volt, mint egy csokona is összejövetel, csak hogy mondjuk megrendezték Szegeden, vagy egy másik városban, az országban, hogy ott voltak a vidékiek is, ugye mi pestiek voltunk, és hogy a vidékiekkel is találkozhattunk. Mert például mi csapatunkban is voltak, ha jól emlékszem, Pécstől kezdve jó pár országrészbe, és akkor ilyenkor találkoztunk össze. Tehát akkor fizikailag is találkoztunk, nem csak levelekben, telefonokban tudtunk egyeztetni, hanem élőben is. Tehát ezeken a partikon általában volt a nagyobb csapatok csináltak egy demót, akkor volt egy demóverseny, hoztak oda újabb programokat, újabb töréseket. Nagyrészt másolgatások is mentek, akkor meg egy verseny volt. Hogy mitől működött a rendszer, szerintem csak az egyéneknek a aktivitásuk, kreativitásuk vitte az egészet előre, semmi központi elgondolás nem volt, esetleg a saját csapatoknak, akik ki voltak csapatvezetőknek nevezve, azok irányítgatták valamennyire a saját csapatukat, vagy ők döntötték el, hogy mi legyen, ki jöhet, ki mehet, mit csináljanak, mikor menjenek, milyen partira, milyen programot írjanak, milyen demót írjanak, mi legyen a zene, mi legyen a szöveg. De ezek teljesen különálló szervezetek voltak ezek a csapatok, és szerintem csak a lelkesedés vitte az egészet előre, semmi más. Tehát nem volt semmilyen anyagi érdek, semmilyen a lelkesedés, hogy valaki szeretett programozni, valaki szeretett zenét írni, van, aki rajzolni szeretett, és itt tudta kiérni magát, és itt tudott valamilyen érvényesülést szerezni, vagy elismerést, hogy ő eljutott valahova. Ez akár bármilyen. Tehát akár egy művész is kijöhetett innen, akkor persze teljesen más volt egy grafika, meg egy zene, de zeneírók közül is szerintem sokan lettek, akik tényleg utána zenével foglalkoztak, meg grafikusok is, akik ténylegesen grafikával, meg a programozók persze. Azok az akkori tudást későbbiek felnőtt életükbe tudták hasznosítani. És igazából egy ilyen tanulás volt az egész, és érvényesülési helyszín. Nagyon sok párhuzam volt a való élettel, párhuzamot lehet vonni a való élettel való világban, ez a számítógépes világban, vagy ez a Commodore-os világban. Ha jól tudom, ment mellette párhuzamosan akár a ZX Spectrumos klubok is, de nem tudom, mert a Commodore és az ZX Spectrum két külön világ volt, és igazából ellenségnek is tekintették egymást, mert van, aki ezzel, mint hogy valaki a Mercedes, vagy az Audi, vagy most az AMD, vagy az Intelnek az oldalánál. De akkoriban emlékszem, hogy nagyon nagy különbség volt, akár egy Commodore-os, az lenézte a Spectrumost, és fordítva a másik is ezt. Szóval ilyen kis mikrovilágok voltak ezek, amik persze érintkeztek a való világgal is, de egy teljesen külön társadalom volt. És ugyanúgy, mint itt voltak, akiknek tényleg nagy nevük lett, és mindenki tudta, hogy ő ki, akkoriban, tehát egy adott időben, aki akár megnézett egy új programot, vagy nem töltött le, mert nem volt le, aki hozzájutott valami új programhoz, az azonnal látta, hogy mondjuk akármelyik csapat, és akkor csak nézegették. Aki egy laikus, az csak látta, hogy előtte van ez a név, mi a franc ez. De akkor is, hogy az agyában elült, hogy ez milyen sokszor van, hogy ez a játék előtt, vagy egy másik játék előtt ugyanazok a nevek vannak. Szóval voltak természetesen sok nagy név, akit így kitermelt, vagy elértek valamit a piacon, nem piacon, ezen a színen. De ez teljesen hasonló egy való világ, ami történt az igazi életben.
bármit el lehetett érni, csak nem volt mellette anyagi haszon, csak egy ilyen erkölcsi elismerés. De bárki tudta, hogy ez ki az, akinek neve volt. Nagyrészt, ami alapján megítélte a többi ember a másikat, hogy mit tett le az asztalra, úgymond. Tehát, hogy írt egy nagyon jó programot, egy nagyon különleges kódot, amit eddig senki nem tudott. Egy nagyon szépet rajzolt, egy nagyon jó zenét írt, és így lehetett hírnévre szert tenni. Swapperek között meg ott csak úgy lehetett, hogy tudták, hogy tőle jön az új program. Tehát ők ilyen ellátószervezet volt, de ők meg azért ismerték a nevüket, mert hogy ő általuk meg nem működne az egész. Nem terjedne el az ő művük. Ez a 14-20 éves korosztály akkoriban nagyon, most is valószínűleg nagyon könnyen magába szívott bármilyen tudást, főleg ami érdekelte, és mivel ezt máshol nem lehetett hozzájutni ehhez a közekhez, ehhez a tudáshoz, szívta magába az embereket, és tanulták egymástól. A későbbiekben, tehát aki 20 év fölött, én is olyan 20 éves korom felé kezdtem abba hagyni, akkor jönnek a való életbeli gondok, hogy meg kéne élni valamiből, családalapítástól kezdve, és szépen lassan kihullottak az emberek, tehát viszonylag szabadok voltak ezek akik csak tanultak, úgymond, és ezért lehetett az, hogy ők voltak az aktív részesei. Mert aki már hiába volt, lehet, hogy 20-tól 30 éves korig már többet tudhatott volna az ember, de már akkor nem ez éltette, hanem egy teljesen más dolog, mert az élet ilyen, hogy akkor már mások a prioritások. Meg is kell élni valamiből, nem lehet örökké a szülők szoknyája mellett ülni. A swapperek ahhoz hozzájárultak nagyban, hogy működjön az itthoni számítástechnika. Mert hogy úgymond mi voltunk a csúcsán ennek a láncnak, aki hozzájutott a programokhoz, de szép lassan eljutott egy halandó emberig is, aki a barátjától lemásolta a bármit, de sokszor az ő fél év múlva, egy év múlva, vagy 2 év múlva találkozott azzal, amivel mi aznap. Úgyhogy biztos, hogy terjedt, főleg akinek teljesen új volt a gépe, annak minden új volt, meg az egész számítástechnika új volt. Az bár először gondolom, hogy barátoktól innen-onnan szerezték a programokat, de valószínűleg ez volt a mozgatórugója az itthoni számítógépes életnek, mert még én láttam, hogy még a nagyvállalatoknál is akkoriban használták ezeket. Akkoriban még nem volt nagyon irodai programok, vagy főleg tényleg csak játékok, vagy ilyen egyéb szerkesztőprogramok, de ha jól emlékszem, pont apuék cégénél volt, hogy könyvelésre használták a Commodore-okat, de ott meg valaki megírta ténylegesen egy programozó ezeket a dolgokat. A saját tapasztalatomból tudok kérdeni, én is azóta, mióta Commodore-ral foglalkoztam, az IT piacon vagyok jelen, de nagyon sok akkori csapattársam, barát csapattársammal tartom a kapcsolatot, és szinte mindenki ilyen területen van, és tehát biztos, hogy ebből tanultunk, mindenki tanult belőle, és egy alapot szerzett, és innen jutottunk el valahova. Ki zenész lett, ki grafikus, ki programozó, nekem saját IT-s cégem van azóta is, nem azóta 90-es évektől, de meghatározó volt akkoriban valószínűleg, hogy akkor nagyon sokan akartak bármilyen számítógépesek lenni. És lettek is, tehát akiket én ismerek, szinte mindenki az lett. De nagyon ritka, aki utána elment könyvelőnek, vagy bármi másnak, mert annyira beszippantotta ez a világ, meg tényleg azt csinálta, akinek tetszett is. Tehát nem volt semmilyen kényszer.
Tehát akinek akkor tetszett ez a világ, annak később is fog bármilyen számítógépes világ tetszeni. Ilyen nosztalgikus élményeim vannak ezzel az időszakkal kapcsolatban, tehát hogy egy ilyen felszabadult útkeresés, de ugyanakkor én tudom, hogy ott alapoztam meg, hogy utána később egy céget hogy kell irányítani, vagyis ezek a tapasztalatokat tudtam hasznosítani. Mert például, ha visszatérünk ide, hogy voltak, akik több néven voltak jelen a színen, ezt én is alkalmaztam, hogy még előre törjön az ember, 2 csapatom is volt, és akkor senki nem tudta, vagy hát persze páran tudták, hogy én 2 Swepper néven is voltam jelen akár, és így még nagyobb területet tudtam magaménak tudni. Akkor, hogyha egy ranglistán előrébb került az egyik nevem, akkor közel akartam a másikat is vinni hozzá, tehát mintha saját magaddal versenyeztél. Ezt ugyanúgy a későbbi életben is lehetett alkalmazni. Nekem volt 2 számítástechnikai cégem is, és egymással versenyeztettem például őket. Úgyhogy meghatározó dolog, amiket akkor megtapasztaltam a saját életemben, akkor nem biztos, hogy hasznos volt. De ez biztos mindenkinek más, mert mindenki amilyen területen akkor éppen volt, azt tudta később hasznosítani, mert például ismerek olyat, 2 is a Faces-ből, akik DJ-k lettek, és ők zenével foglalkoztak akkor is, tehát mindenki maradta, kapta fene, amik akkor is voltak, csak fejlődött a technika alattunk. Ez a 2 néven szereplés, nem is tudom, honnan jött az ötlet, de ha jól emlékszem, úgy volt, hogy voltam egy nagyobb csapat tagja, azt hiszem az a The Force volt akkoriban, ami egy nemzetközi csapat volt, és emellett akartam, hogy egy itthoni csapat is legyen, de onnan nem akartam kiválni. És maradtam a nagyba, és csináltam az itthon akkor, ha jól emlékszem, a Stella nevű csapat volt, amit teljesen más néven megcsináltam, de szinte az ugyanazok a tagokat, akik voltak ott is velem, vagy hoztunk még, más néven megcsináltuk itthoniba is. És így úgymond 2 színen jelen lehettünk párhuzamosan. Nagyobb területet, biztos, hogy több munkát igényelt, de ez akkoriban nem számított, meg szerettük csinálni. Szerintem csak annyi, hogy többet tudtunk jelen lenni, több névvel. Azáltal, hogy több névvel, így akár ilyen ranglistákon is, ha az egyik nem ment, akkor ment a másik. Szóval valami ilyesmi volt a célja. Átlagos hétköznap akkoriban úgy zajlott, hogy azért minden napunkat szinte lefoglalta ez a Commodore 64-eskedés. Swepperként az elsődleges dolog, hogy a postát megnézed, és jött-e valami. Amikor már nagyon menő voltam, úgymond, akkor ilyen 10-20 levél és floppy is jött aznap. Akkor következő dolog a tanulást hátratenni, és átnézni az összes floppit, hogy mi van rajtuk. Nagyon sokszor volt, hogy fedés volt, mert mindenki küldözgetett mindent, amit ő újnak gondolt, mert itt is dátumok alapján figyeltük, hogy ez most kijött tegnap előtt, akkor az lesz a legfrissebb. És tehát az volt a cél, hogy kikeresni a legtöbb újdonságot, és ez persze azonnal, akkor ebből mondjuk összeállítottam én egy saját válogatást akár, amelyik elé kellett mondjuk egy intro, vagy akármi, azt hozzátettem, és ebből összeállítottam egy saját válogatást, mondjuk 4-5 program ráfért akkoriban, vagy volt mondjuk már egy flopis játék is, ha jól emlékszem, vagy program, de körülbelül ennyi volt a dolog, hogy összeállítottam, egy lemezre gyűjtöttem őket, akkor ilyen külalakot csináltunk, akkoriban ilyen a
direktori struktúrát is ilyen grafikákkal színeztük, ilyen egyedi volt a fejlécektől kezdve a program neveikbe beleírni, és ha eléraktuk egy intrót, vagy egy bármi mást, akkor utána elkezdődhetett a terjesztés, ami annyi, hogy lemásoltuk mi is 10, vagy lemásoltam 10-20 aktuális lemezre, és megcímeztem a borítékokat, és feladtam, hát valószínűleg nem aznap, de egy-két napon belül én is feladtam, továbbadtam, és akkor így elindult a terjesztés. Igen, ez olyasmi feladat volt ez a swappelés, mint most egy DJ csinál, hogy megkap nagyon nagy mennyiségű zenét, mi nagyon nagy mennyiségű programot, mindig meglepetés volt, hogy mit kapunk, nem tudtuk soha előre, csak láttuk, hogy újdonságok. Amennyire lehetett, én próbáltam kipróbálni és átnézni, hogy mi van rajta, milyen az a játék. Persze ez lehetetlen volt, mert tényleg nagyon nagy mennyiség. És amellett nem csak játékok voltak, tehát itt voltak demók, intrók, mindenféle egyéb dolgok, amiket mondjuk, hogyha baráti csapat küldte, vagy magyar volt, akkor, vagy egy nagyon nagy nevű külföldi csinált egy demót, azt próbáltuk mi is a saját lemezünkre rátenni, és úgy terjesztettük, hogy rajta volt az a demo is. Tehát igazából mi szelektáltunk, hogy mi menjen tovább, és mi terjedjen. És rajtunk múlott, hogy mi fog elterjedni. Valamit a név alapján ítéltem én is, hogy ennek tetszik a neve ennek a programnak, vagy egy nagy nevű csapat törte föl, akkor biztos, hogy jó. Mert ez nem volt, ez se garancia, de ezt gondoltuk, és akkor így válogattuk, hogy mit küldjünk mi tovább. Mert ugyanannyit nem tudtunk tovább küldni, mint amennyit kaptunk. Tehát mindenki valahol szelektált, de mivel sok swapper volt, sokféleképpen szelektált, azért terjedt ugyanúgy az anyag. Volt úgy is, hogy kaptunk Origit, ezt külföldi csapatoktól, vagy amikor külföldi csapatban voltam benne, akkor ők megkaptak egy Origit, és nem volt mondjuk kapacitásuk, vagy közelbe valaki, vagy ők úgy ítélték meg, hogy foglalkozzon ezzel a hülye magyar idézőjelbe, vagy valaki más, és akkor megkaptuk mi. De ez viszonylag ritka volt, mert a külföldiek olyan gyorsan feltörték, meg hozzájutottak bármihez, mint ha megnézzük a mai napi varezeket is látni, hogy 0 naposak, meg a megjelenéshez képest fél órával, vagy előtte 10 perccel már fönt van. Szóval nagyjából hasonló volt a verseny, csak sokkal nagyobb időintervallumok voltak, mert mondjuk megjelent egy játék, és ahhoz képest mondjuk egy napra már a külföldi csapatok már terjesztették. Mire az persze eljutott hozzánk, sokszor az egy hét is volt, de ahhoz képest meg nagyon gyors volt, hogy akkor nem volt internet, tehát nem volt digitálisan eljutatható az adat sehova, csak fizikailag lehetett. Amikor mi kaptunk eredeti programokat, az egy külön szakma ez a feltörés. Akkoriban program sorokat, kódláncokat kerestünk, voltak tipizált vagy tipikus programsorok, hogy felismertük, hogy ez itt a védelem helye, de nagyon sok mindenen nem volt azért védelem még akkoriban, tehát azért nem kellett mindent még feltörni, akkor kerestük meg, hogy örök életet tegyünk rá, vagy szintugrást, vagy bármi ilyesmit. Ezekre is írtunk előre, általában meg volt egy programsor, amit egyszer megcsináltunk, és ezt beillesztettük oda, csak meg kellett keresni a programba, hogy hol van az a hely, ahova be kell illesztenünk. Ez már egy ilyen bonyolultabb programozási tudást, sőt, igényelt azért, mert fel kellett ismerni a mások által írt programba, hogy hol mi van. De ezért voltak a programozóink meg. Szóval mi is csináltunk ilyeneket, hogy megtörtük a programot, de ez ritkaság volt, mert sokszor nem volt értelme, mert hamarabb eljutott egy feltört változat, mint egy eredeti. Nagyjából az okozta a legtöbb bosszúságot, mint a való életben is, hogy a csapattagok például
Van, aki megbízhatóbb volt, valaki nem, és azt mondta, hogy ő holnapra összerakja a zenét, a másik holnapra a grafikát, a harmadik a kódot, és az egyik nem készült el vele például, és tudtuk, hogy jövő héten van egy parti, ahol szeretnénk bemutatni, és sehol nem állunk. Tehát ilyen emberi tényezők voltak a legnagyobb bosszúságok. Utána a következő az, hogyha kiküldtél valamit, és mondjuk kukába ment az egész, mert a posta csinált vele valamit, és emiatt megakad az áramlás, a programoknak az áramlása, ez volt még bosszantó dolog, de akkor persze próbáltuk pótolni, de akkor itt jó napok kiestek. Mert ha még telefonon meg is kérdeztük, hogy megérkezett, az is mondjuk 2-3 nap országon belül, és mire újra elküldött, tehát egy hetes csúszás biztos benne van, és főleg ez egy demónál, vagy egy bármilyennél az ciki, úgymond, hogy később. Sokszor volt olyan, hogy a demót például ott fejeztük be a partin, amire készül, és még ott is nem állt össze valamiért. Úgyhogy ilyen határidős dolgok voltak a legbosszantóbbak talán ebben az időben. Más nem nagyon. Olyan nem volt, hogy a gép lassú volt, vagy ez olyan volt, mint egy célgép mostanában, hogy egy Xbox vagy egy bármi, hogyha azt megírtad, azt tudtad, hogy úgy fog menni. Itt nem, mert egy hardware volt, nem 100 fajta hardware, mint most van, hanem mindenki ugyanazzal dolgozott. És ugye, amit egyiken megírtak, az ugyanolyan jól futott a másikon, és ilyen szempontból ez szerencsés volt. Hogy indult az egész, pontosan nem tudom, meg hogy honnan lehet eredeztetni az indulást. Azt lehetett tudni, hogy ki van régóta a színen, és annak volt nagyobb neve mindig, aki már mondjuk pár éve ott van, és nevet is szerzett bármilyen módon, hogy ügyes kódoló, ügyes swapper, vagy ügyes grafikus, vagy zenész. De szerintem nagyrészt úgy alakult ki, hogy egyre többen felismerték, hogy ezt szeretnék, a hardware is egyre jobban terjedt, és egyre többen megtanulták. Tehát egy ilyen természetes növekedés volt az egész, hogy amennyi hardware volt, annak a mondjuk 1000-e akart is vele valamit alkotni is. És akkor ők megtalálták egymást. Egy ilyen természetes fejlődési folyamatnak vélem az egészet. Tehát párhuzamosan mentek egymás mellett a csapatok, a programozók, mindenki, és egyszer csak így összeállt, és felerősödött. Csapatok között volt sokszor csere, már tagcserék, hasonlóan kell elképzelni, mint most egy futballbajnokságban, vagy bárhol, hogy a jókat próbálták mindig átcsábítani az erősebb, jobb nevű csapatok, hogyha látták, hogy van valami egy nagyon ügyes programozó, egy ügyes grafikus, vagy egy jó zenész, próbálták mindig elcsábítani, és vagy sikerült, vagy nem, de ez nem pénzzel ment, csak az, hogy ő egy nagyobb csapat tagja lehetett. Az, hogy általában demokratikus volt az, hogy kit veszünk föl egy csapatba, vagy kit teszünk ki, azt nagyrészt közösen döntöttük el. Egy csapatot általában 5-6-10 főre kell elképzelni, hogy ennyien voltak egy csapatban, akik aktívak voltak benne, mert itt is volt, akinek több ideje volt, mert többet vagy kevesebbet tanult, vagy ügyesebb volt, vagy van, aki meg otthon a szülei nem engedték, csak minden másnap gépezni. Úgyhogy hiába volt tehetséges, nem tudott előre haladni, mert ideje nem volt rá. De ez viszont meg közbe kiderült, tehát hogyha fölvettünk valakit, mint egy cégnél, közbe kiderül, hogy megérte fölvenni, tud-e teljesíteni, tudja azt, amit mi. De általában jó barátságok alakultak ki csapaton belül, mert egy csapat azért sokszor összejárt. Sokszor kell úgy érteni, hogy hetente egyszer, vagy 2 hetente egyszer. És akkor közösen próbálták meghatározni az utat, hogy mit csináljanak együtt. A személyes kapcsolattartás szerintem ilyen 1-2 hetente volt, személyes találkozó, nagyrészt
akkor megbeszéltük, hogy ki mit csinál a következő 1-2 hétben, és ha mondjuk egy programozó programot csinált, a másik a grafikát, és utána összerakták. Volt olyan is, hogy csak mondjuk találkozott a programozó és a kódoló egymással, és akkor ők összeillesztették a program részeiket, vagy a zenét beleillesztették éppen. Úgyhogy nem mindig mindenki mindenkivel találkozott, hanem akik fizikailag is közel voltak egymáshoz, de volt nekünk is sok vidéki csapatunk, ők elküldték floppyval a munkájukat, és akkor beleépítettük mi akár akkor egy demóba, vagy egy bármilyen programba. Ezek, akik mondjuk egy csapaton belül voltak, jó barátságban is lettek, és jól kommunikáltak egymással. Ez nem igaz minden csapatra azért, mert nekem is volt olyan, hogy tényleg fizikailag messze voltunk egymástól, akkor csak telefonon tudtunk értekezni, vagy a személyes találkozókon, ami viszonylag ritka volt, tehát nem mindennapos volt. Valamennyire el voltak szigetelve ezek az emberek, mert egy programozó ugyanolyan, mint most egy programozó, hogy egy ilyen eléggé magának való ember, akkor egy zeneszerző is nagyjából ilyen, tehát nem annyira, külső társadalomban nem annyira aktívak, mondjuk így. Amíg egy swapper szeret kifelé kommunikálni, teljesen ugyanaz, mint egy mai világban egy cégnél, vállalatnál, vagy bármilyen más való életbeni helyzetnél. Igen, valamennyire összehozta a társadalmi rétegeket ez a Commodore 64, bár szelektálódott azáltal, hogy ki tudott megengedni magának egy Commodore 64-est. Tehát, hogy a szülei meg tudták-e venni. Így vagy úgy, vagy a barátoknál esetleg. Bár előbb-utóbb mindenki hozzájutott egy sajáthoz, de azt észrevettem, hogy nagyon különböző társadalmi rétegekből voltak akár egy csapaton belül is, tehát volt, aki akkoriban is viszonylag gazdag volt, és volt, aki szegény volt. De egy Commodore-ja meg volt, és a tudása meg volt. Tehát gyerekeknél amúgy sem számít talán ennyire, hogy ki hol áll, de ez a különbség talán eltűnt, vagy nem lehetett érezni, hogy ki milyen anyagi helyzetben van. Mert abban egyek voltunk, hogy Commodore 64, és ez összehozta a csapatot, meg az embereket. Saját Commodore 64-es életem először valami magyarost akartam, ami angolos is legyen, hogy mi legyen a nevem. Legfontosabb ez volt a kérdés, hogy mi legyen az álnevünk. Először TAS-nak hívtam magam, ami angolul egy rövidítés volt, hogy The Aquasoft, és ebből lett a TAS. És először így ismertek meg, hogy mint TAS, és kevésnek éreztem ezt hogy valami vezető is legyek, és ezért lettem Captain TAS végén. És ezen a néven kezdtem el alapítani a csapatokat. Ha jól emlékszem, az első a BBMC volt, ami ilyen iskolai csapat volt, ami igazából már semmit nem csinált, csak volt egy jó barátom, meg még egy, és akkor együtt csináltunk valamit, de igazi produktumot nem hoztunk létre, csak ilyen jó társaság voltunk. Következő, nem is tudom mi volt. Pedig ezt végignéztem. Tudom, hogy még milyen csapatokban voltam, vagyis amiket én hoztam létre, a Stella, a The Force-ba is voltam, de ott mint csapattag, az egy külföldi csapat volt. Ruler volt még. A Ruler volt, igen, de a Ruler mellett csináltam talán a Stellát is párhuzamosan. Törés nagyon sok volt, meg a swappelésben is nagyon sok volt. Amit én találtam ezzel az internetes Commodore-os adatbázison is van, vagy ilyen 40-50-100 is van, amit csináltunk, hogy nem is tudom fejből kiemelni, hogy mi volt. Demókból viszonylag kevés volt, szerintem ilyen 4-5 demót csináltunk, ami akkoriban a csúcs technológia volt, vagyis a tudásbeli technológia, mert hogyha valaki kitalálta, hogy egy sprite-ot így lehet mozgatni, vagy úgy lehet mozgatni, előbb-utóbb úgyis lemásolta valaki, és beépítette máshogyan.
úgyhogy nehéz volt mindig újat alkotni a demókban, és meg korlátozott volt persze a hardware is, akár a képmozgatásoktól kezdve mindenben. Volt egy érdekes ötletem, hogy lehetne kitűnni a színen. Akkoriban volt egy barátnőm, aki úgymond segített, vagy velem volt, amikor programoztam, vagy akár sweppeltem, vagy bármi, tehát sokat voltunk együtt, és az ötletem támadt, hogy mi lenne, ha lenne egy női csapat. Mert nem volt egyáltalán, sőt, női nevet se láttunk a színen. És ő volt Mónika, és Móniknak elneveztük, és azt úgy csináltam meg, minthogyha ő csinálta volna ezt a csapatot, és ha jól emlékszem, hát ugyanúgy én benne voltam, csak más néven, talán a Stack G is benne volt, és csak ő is valami más néven, és a másik csapatunkból átnevezgettünk mindenkit, és így csináltuk ezt a női csapatot, ami igazából nem volt nő benne, csak egy név volt benne, és ezzel próbáltuk előre tölni. Több-kevesebb sikerrel valamennyit elértünk, de akkoriban pont talán szakítottam is azzal a barátnőmmel, és úgyhogy annak így vége lett. De ötletnek jó volt, hogy valamivel kitűnni a színen. Mindenki mondta, hogy hadd nézzék már meg ki ez, és akkor talán elvittem valahova ide meg oda, és akkor, de aki megismert, tudta, hogy fogalma sincs annyira, hogy tudta, hogy mit csinálunk, meg minden, de nem tudott programozni, meg semmit nem tudott, csak használtuk, mint női nevet. Vagy hogy legyen valami arca is a dolognak. Igazi tervünk nem volt azzal, hogy ez meddig fogjuk csinálni. Mondjuk ilyen 16 évesen még az ember nem tervez szerintem nagyon, mint ahogy azt se tudja, hogy mi lesz felnőtt korában, és azt gondoltuk, hogy örökké fogjuk ezt csinálni, de az élet nagyrészt nagyon közbeszól, hogy amikor elér az ember 18-20 évet és szakmája lesz, vagy egyetemre jár, vagy dolgozik, nem lesz annyi ideje ezzel foglalkozni, és így úgymond szétszéled az akkori közösség. Hát persze, akik nagyon erősek, vagy aki nagyon erősen motivált volt, vagy tényleg annyira benne ragadt, mert sokan átéltek Amigára, már ciki volt a 64-es, szóval volt egy olyan időszak, amikor ciki volt már a 64-es, ez a 90-es évek elején már kezdett, úgyhogy miért nem Amigán programoztak, miért nem ez van, miért nem az, mert jóval erősebb volt, és akkor persze jött már a PC is párhuzamosan, de a PC még nagyon kevés volt, akkoriban az elején egy Amigához képest, úgyhogy ott én úgy éreztem, hogy az Amigás szín kezdi elnyomni a 64-est, az olyan 91-2 felé, ha jól emlékszem, hogy én már ott éreztem, hogy ott vége van. Ami persze látszik, hogy azóta is él valamennyire, de akkor az volt az érzésem, hogy ennek vége, hogy jönnek az erősebb hardverek is. És abban én már éreztem, hogy nem akarok benne lenni, mert felnőttem, vagy bármi mással akarok foglalkozni. És szerintem a többiek is így voltak, hogy nem azon nőttünk föl, teljesen más volt már a rendszer is, programozása is, újra kellett volna tanulni. Úgyhogy utána abba hagytuk. Volt egy jó idő, amikor a párhuzamosan futott, még sok Commodore 64-es volt jelen a színen, és már jöttek az Amigák. Hasonló utat járt be az Amiga is, mint a 64, hogy az elején olyan gyenge volt a szín, de nagyon sokan átmentek a 64-esről, átváltottak Amigára, és viszont egy ilyen generációváltást is hozott, hogy aki pont akkor volt fiatal, és ő már Amigát kapott, és nem 64-es, az már azon kezdett el tanulni akár, vagy programozni, vagy akkor lett a szín tagja, az akkori szín, és jóval nagyobb lehetőségek voltak az Amigában, ami szerintem természetesen elnyomta, és véget vetett a 64-esnek. A trénerek jelentősége
következők voltak. Egyrészt ugye ezzel lehetett akár hírnevet is szerezni, mert ugyanúgy elértük, hogy ki csinálta meg, mert ez egy ugyanolyan programozási feladat volt, és hogyha a mi csapatunknak sikerült, ami a másiknak nem. Tehát volt olyan, hogy több verzió volt ugyanabból a játékból, mert volt, aki abszolút nem tette elé tréner. Tehát annál jobb volt egy ilyen release, vagy nevezzük egy ilyen programnak a kiadása, minél több extrát tartalmazott, amit mi adtunk hozzá. És például a trénereknél, hogy vannak, mindig úgy írták, hogy mondjuk +4, +5, +100, akármi, hogy mondjuk az örök élettől kezdve a szintugrás, nem jut eszembe, mik voltak még, de sérthetetlenség, vagy bármi ilyesmi. Ez a felhasználók körében volt hasznos, mert aki mondjuk nem tudott átjutni, akkoriban nem volt, hogy megnézze egy YouTube videót, és hogy lehet átjutni ezen meg azon a pályán, de egy örök élettel lehet, hogy át tudott jutni. Tehát az nagyobb népszerűségnek örvendett, hogyha volt benne több tréner. Nagyjából ennyi volt a jelentősége. Tehát olyan több funkciós volt ez a végfelhasználó, és örült. Mi is örültünk, mert jobban terjedt, és mindenki jól járt. A swappelésnél mi figyeltünk arra, hogy a plusz jelekből tudtuk, hogy hány tréner van rajta, és azt választottuk ki, hogyha van 2 egyforma törés, amelyik ugyanaz a program, de több plusz van rajta, tehát több tréner tettek rá, akkor az került terjesztésre továbbiakban, és az nyert ilyen szempontból. Az terjedt el jobban. A Cracker csapatoknak ez volt a célja, hogy minél több trénert tegyenek rá, ezáltal jobban terjedjenek el a saját programjaik, mert annál népszerűbb, minél több trénert tettek rá. Ha valaki az elején szerette a játékokat, és utána volt ez a vágya, hogy ő is akár egy intrót tegyen elé, vagy egy plusz trénert tegyen rá, érdekelte annyira, hogy megtanuljon programozni. Ez valószínű vitte előre őt, vagy az egész, akkoriban nem nevezhető ilyen társadalomnak, csak hogy egy olyan tudást adott, amit más nem tudott megadni, mert nem volt iskola se, az iskolai rendszer se tudta ezt megadni, tehát egy ilyen egyedi tudást kaptál, ami valamilyen különleges dolgot is jelentett akkor, és a későbbiekben azért tudtad ezt használni, mert tudtad a folyamatot, hogy honnan indultál, és mit lehetett elérni vele. Tehát ez egy későbbi informatikai tevékenységnél biztos, hogy nagyon hasznos volt. Nem mondom azt, hogy kizárólagos útja ez, de akkoriban nem volt más út. Swapperként természetesen tudtuk, hogy kik a legjobb swapperek, csak őket nagyon nehéz volt elérni, mert a legjobb swapperek a legjobb csapatokban általában nagyon szűk körbe terjesztették. Egyrészt, mert ők féltek is, hogy nehogy lebukjanak, másrészt azért, mert fizikailag is korlátaik megvoltak, hogy ő nem tud 1000 darabot kiküldeni, hanem ugyanúgy csak 10%, és majd a többi swapperen múlt, hogy az jobban terjedjen, de a nagy nevű swappertől jövő dolgokat mindig nagyon szívesen terjesztették az alatta lévő swapperek, tehát nagyon gyorsan terjedt, és pontosan tudtuk, hogy ki a nagy nevű. De elég volt az, hogy a mögötte lévő csapatnév nagy, onnantól már elfogadtál bármit. Tehát, hogyha tudtad, hogy ez egy nagy nevű, akkoriban az Ikari Talent, vagy nem is tudom, kik voltak, nagyon nagyokra nem emlékszem, de az Ikari az nagy volt, akik szinte mindent ők törtek fel, vagy az F4 CG, vagy ami még talán most is a PC-s időkben is létezik ugyanaz a csapat. És tehát, hogyha mögött állt egy ilyen nagy név, akkor az nagyon elterjedt, mert mindenki azt akarta terjeszteni. Egyrészt gyorsak voltak, jók voltak, tudtad, hogy ez megbízható és új. Egy jó swapper azt csinálta, hogy egyrészt jól válogatott, ami azt onnan tudta, hogy sokan szeretik, amit ő válogatott össze, gyorsan terjesztette a megkapott programokat. Nem feltétlenül kellett, hogy nagy csapat tagja legyen, hogyha ő ügyesen tudta továbbadni a meglévő adathalmazt, amit ő megkapott.
Igen, az egy nagy dolog volt, hogyha te kapcsolatban állsz egy nagy nevű swapperrel, és ez a te ázsiódat még jobban növelte, még jobban veled akartak még többen swappelni, mert te kapcsolatban álltál egy nagy nevű csapatnak a nagy nevű tagjával akár, és akkor erre lehetett alapozni egy karriert is, már egy ilyen swapper karriert. És utána viszont könnyebb volt a többi nagy nevű swappert is megtalálni, mert te mondhatod, hogy ezzel és ezzel kapcsolatban vagy már, akkor ők is szóba álltak veled. A swapper, akivel nagyon jóba volt, vagy nagyon akarta, hogy jóba legyen, ott általában egy személyes üzenetet is küldött, ami még normál papíron leírta a gondolatait, de egy általános üzenetet mindenképp beszoktak a lemezre tenni, amiben egy szövegfájl, vagy valami ilyesmi volt akkori funkció, ahol egy általános információ volt, hogy kiterjesztette, mikor, mennyi idő, és mindenkinek köszönjük, stb. Stb. De azért kézzel is írtunk, akiknek fontosnak gondoltuk, hogy legyen valami személyes kapcsolat is, ne csak egy ilyen hideg gépi üzenet. Igen, egy nagyon fontos része volt a Commodore 64-es lemezeknek a könyvtár struktúra kinézete. Ez már szinte művészet volt, hogy melyik csapat mit rakott be. Karakterekből és karaktereknek voltak ilyen speciális funkciója, ami ilyen kis pici grafikák, hogy négyzet, kis téglalap, stb. Csillag. Ebből összeraktunk akár egy logót, akár egy csapatnevet, vagy egy bármilyen ábrázoló képet, és akkor ezek mondjuk egy ilyen reklámfelület, saját magunkat reklámozva, ha valaki letöltötte annak a lemeznek a könyvtárát, akkor látta ezt a grafikát. És erre is kialakultak már végén specialisták, akik ezt tervezték, hogy nézzen ki a könyvtára egy adott csapatnak. A lemez bugyiknak a grafikázása az egy nagyon fontos volt. A grafikusunk volt nekünk is, aki megrajzolt egyet, utána fénymásoltuk, hajtogattuk, összeragasztottuk, és csináltunk saját lemeztartó kis papírtasakokat, és ott terjesztettük. Akkor ez egy reklám volt, és akkor ez szép grafikákat volt nálunk, aki kézzel is nagyon jól tudott rajzolni, és így volt akár a logók, akár egy kis grafika, és így terjesztettük a lemezeket. Talán ez volt a legfontosabb az egészben, hogy mindenhol látszódjon, hogy ki mit csinált az adott produkcióban. Ezért volt, hogy a lemezek direktori struktúrájától kezdve a lemez borítókat, a tasakokat, mindenhol legyen egy logó, egy felirat, egy bármi, mert ez volt a legfontosabb, hogy a nevüket ismerjük, legalábbis ezt gondoltuk, vagy megismerjék a színen a nevünket, és egy idő után, ha én például kaptam egy eredeti lemezbugyit egy nagy külföldi csapattól, az egy gyerekje volt. És mi is ugyanúgy küldözgettük ki a külföldre, és akkor valaki gyűjtötte őket. Sajnos már nincs nagyon meg belőle, de ez egy erekje volt. Nehéz meghatározni, hogy hányan lehetünk egyszerre a színen. Egy adott időben talán mondjuk ahány csapattal én kapcsolatban voltam, azt mondhatjuk, hogy olyan 20 és 50 között, azon belül volt talán mondjuk 5-10 ember per csapat, hát és annak a slepje, úgyhogy ilyen 1000-es, 10 000-es nagyságrend lehetett. Ez az országban, de az már úgy, hogy a nagyon távoli kapcsolatok, tehát nem közvetlen, akik csapatokban is voltak. Szerintem azért az 1000-en belül van, akik csapattagok is voltak egy adott időben. Persze egyre nagyobb lett mindig, de aztán, ahogy jött, mondom, az amigás idő, meg a hanyatlás a 64-nek, ez csökkent.